nagyon fontos volt, hogy most vegyem fel ezt a videót, mert tegnap elbúcsúztattam a futást, és lehet, hogy most nem jönnek át amúgy az érzelmek, amiket akkor éreztem, mert nagyon hirtelen fel akartam menni ott videóra, ahol éppen ezt elhatároztam, a Gellért hegynél. Persze mindenki meg volt őrülve 6 után, dudáltak az autók össze-vissza, ott villamos, meg az üvöltöző emberek, egyszerűen nem volt alkalmas arra, hogy felvegyek ott egy videót, és amúgy a mai napig is arra gondolkodom, hogy akik kint videóznak, azok így hogyan, tehát biztos a mikrofon, de nekem most ez így nincs benne a tervben, hogy veszek bármi kiegészítőt így a videózáshoz egyelőre, nem látom még annak értelmét, de ez mindegy is. Beleírtam abba a csapatba, amibe beleléptem, hogy egyszerűen úgy érzem, hogy nem kellene futnom. Éppen úton voltam persze a Polár edzésre, és válaszolt egy csaj, hogy le kell állnom mindennel, de utána leírtam mindent rendesen, tehát már nem volt annyira össze-vissza, mint akkor a fejemben, mint ahogy most beszélek. Nem ezt szerettem. Mostantól olvasom, mondom nagyjából azt, amit szeretnék közölni, hogy miért csinálom azt, amit a futással, ami eddig kulcsfontosságú volt az életemben. Tehát nem ezt szerettem volna a második videónak, de így alakult, mert ez egy nagyon fontos pontja a gyógyulásomnak. Vannak jelenetek ugye, amiket felvettem, de így, hogy leírtam, sokkal összeszedettebb vagyok, ezt halljátok most. Ugye beszéltem arról, hogy korlátozásmentessé szeretném tenni az életemet, mert minden gondolatomat átjárja a félelem, a frusztráció, a küzdelem az ételekért. Annyira nehéz ezt kimondani, mert ez eddig csak a fejemben volt. Vagy ha csak tudat alatt volt a fejemben, akkor is. Ki sem mondtam a fejemben. Mert eddig a mozgással, a futással tartottam kordában a vágyaimat, hogy olyanokat tegyek, amiket előtte soha, például Nutella, vagy Lotus Kex krém, vagy mandulavaj. Úristen, ezt Prágában kóstoltam először. Vagy csoki, vagy tahini. Ezekből egy-egy kanállal lettem például futások előtt, hogyha hajnalonta felkeltem, és az adott úgymond erőt, hogy elinduljak. És én sose bánom, hogy megismertem Prágát futva, mert amúgy nem ismertem volna meg ennyire, nem jutottam el volna egyik városvégtől a másik városvégig, hogyha nem futok el odáig, és Prága amúgy kisebb, mint Budapest, szóval ott a maximum szerintem ilyen 44 kilométer volt, vagy 42. És azt kell mondjam, hogy még akkor úgy okésen éreztem magam. Így Kajastól Kasulavároson sose sétáltam volna, vagy villamosoztam volna, hiszen ugye a futás az a lehető leggyorsabb módja, hogy bejárd a város. És nekem nem is károsodtak túlságosan a baráti kapcsolataim a futás miatt, mert ez a két dolog volt a legfontosabb a futás mellett, az evés is, a munka mellett. Fontosabb a munka mellett a futás és az evés. Legjobban a kettő kombinációját szerettem. A munkát olyan szinten tartottam, hogy úgy éreztem, hogy az a hely meg sem érdemli, hogy ott egyek. Az utóbbi időben, ahogy mondtam, a futás már nem az egészségem, az örömöm táplálta, hanem az evészavarom. Mert evészavar az, ahol a bűntudat keveredik szégyenérzettel, ahol minden feladatot megbánsz, vagy jutalomként bánsz vele, amit végre elfogyaszthatsz, ha napi egyszer rászánod magad, hogy rendesen egy étkezést elfogyassz. És mozgással kombinált evészavar az, ami nekem van. Mert a mozgást az evésnek rendelem alá. Nem bírok aludni, már alig várom, hogy másnap legyen, és hajnalban felkelhessek futni. Alig várom a futást, alig várom persze, hiszen ledolgozhatok még több kalóriát. Hajnalonta felkelek, mert így este belefér a találka a barátokkal, amikor ehetek végre egy nagyobb adagot. Minél többet futok, annál elégedettebb vagyok egy ideig. Mert minél többet akarok futni, így folyamatos a saját magamnak a bizonyítás, hogy még többet, persze fokozatos volt. Nem számított feltétlenül a gyorsaság, a kalóriát jelöltem ki, meg a kilométert, hogy azt mutassa a program, azt lássam először. Hajtottam magam, hogyha belassultam. Szittam magam, miért vagyok ilyen semmire való, ilyen
lusta, miért nem tudok gyorsabban futni. Ha ki kellett hagynom egy napot, alig tudtam koncentrálni bármire is. Úgy éreztem, hogy ha nem futottam, az a nap az egy értéktelen nap, és nem is érdemlem meg a kaját. És hogyha tehettem volna, akkor saját létezésembe is belerúgtam volna ilyenkor. Ez egyébként nagyon súlyos így kimondva, de ez az igazság, ezt éreztem akkor. Megreztem a fejemet, hogy majd helyrehozok mindent, mintha elrontottam volna bármit is. Majd másnap többet fogok futni, és ledolgozom azt az ételt, amit fogyasztottam. Vagy amit fogok. És miért bántam így magammal gondolatokban is? Azért, mert nem sikerült futnom egy nap, ez nevetséges. És úgy éreztem, hogy kevesebb lettem ettől bénább, vagy lenézni való, és értéktelen. És egyszer szeretném ezt nem érezni. Ennyiből ki is derül, hogy a mozgás számomra ugye már nem az örömet jelentette, mint ahogy mondtam is, mert nem is csökkentette a frusztrációt, vagy ilyesmi, mint ahogy elvárható lenne tőle, mert van, aki ezzel vezette le a feszültséget, hanem még növelte is a frusztrációmat, hiszen egyre nagyobb teljesítményt vártam el magamtól. És nem is tudom, ez mikor váltott át ebbe a zavarba, a legsúlyosabb verziójába. Szerintem szeptember-október környékén, tavaly. Tennem kellett valamit most jöttem rá. Szerintem egyébként július 16-án történt reggel, amikor egyszerűen meg kellett állnom, és sírtam a Dunaparton, hogy ez így nem mehet tovább, nem kényszeríthettem magam minden nap 40 km futásra, mert azt megelőző nap, tehát július 10-én reggel elmentem futni. 12 kilométert futottam este, reggel pedig 28-et, így lett összesen 40. Kérdezgetitek, hogy miért hagyom abba a futást, hiszen egy kis mozgás senkinek sem árt. Nekem igen, mert a mozgás és az étkezés annyira szorosan összekapcsolódik, hogy azért teszem, mert lemozogtam. Azért mozgok, mert ettem. Nincs tisztelet a futás iránt bennem már, teljesen kiveszett. Nem teljesen, mert azért nagyon szeretem. Nagyon szeretem, hogy eljuthatok bárhová kb., mert annyira egyszerű és nagyszerű. Mégis, amikor csináltam, főképp tényleg a kalóriák és a kilométerek lebegtek a szemem előtt, folyton ellenőriztem, hogy éppen hol tartok. Nagyon rég volt az, amikor még tényleg tiszteltem ezt az egészet. Amíg a fejemben ez nem választódik el, addig nem fogom élvezni igazán a futást. És az agyam működése teljesen erre állt rá, szinte reflexzerű a bűntudat a nem mozgásos napok után, és nekem a pihenés a nehéz. Amikor a pihenőnapok voltak, igyekeztem kevesebbet tenni. Persze este már nehezen ment, de majd holnap úgyis lefutom. Csak annyira blokkolja az értelmes gondolataimat ez az egész zavar. A következő kérdés, hogy mi lesz az edzésekkel. Mindig is mozgásközpontú voltam, de ez akkor lett extrém, amikor elkezdődött az evészavarom. Mert akkor minden nap elkezdtem gorcsolyázni, és holott semmit sem ettem, vagy 6 órás biciklizések történtek, vagy ehessek, minél többet, vagy egyre hosszabb futások, napi egyszer rendes étkezés, az is este alig várom, hogy lefeküdjek, mert ha felmaradok, mi lesz, hogyha megkívánok még valamit. És tudom, hogy ezek nagyon negatív gondolatok, de hogyha úgy kerültél ide, hogy hasonlóval küzdesz, akkor tudod, miről beszélek. Ezeket mind meg kell szüntessem. És bicikli és görkorcsolya sem lehet. Mert mindegyiknél úgy éreztem egy kicsit, ha csak egy kicsit is, hogy nem azért csinálom, hogy fit legyek, hogy nem csak azért, hanem hogy ehessek. Most ide kellett gyúrni egy kicsit, most oda kell, most az vastag, most ez vastag, holott egyáltalán nem volt. És durva visszanézni, hogy idén, januárban például, hogy néztem ki. Ez már nem volt a fittség, hanem teljesen egészségtelen gondolkodás. És ha ez sikerül, akkor már csak akkor fogok mozogni, amikor kedvem tartja, őszintén, és nem eszköz lesz a fogyásra ez az egész, hanem szórakozás, barátokkal vagy anélkül, és tényleg csak azt fogok mozogni, amit szeretnék. Nem fog fájni se a lábam, se a fejem, mármint mentálisan, és nem abba fogom fektetni minden energiám, hogy azon elmélkedjek, hogy mikor fogok enni, és mikor fogok futni, mert nagyon szeretek listákat készíteni, és előre elkészítettem így a heti terveket. Tanulmányoztam a futásaimhoz, hát összeadtam heti kilométereimet, tehát ilyenek voltak. És ha már 100 kilométer alatt futottam a héten, akkor már gyengének éreztem magam, és biztos, hogy a következő hétre legalább 120-at tűztem ki. És teljesítettem is persze. És tudom, hogy nem fogok mozgást utáló emberré válni, mert gyerekkorom óta mozgok. Persze ez nem azt jelenti, hogy eleinte szerettem is. Biciklizés, görkori, falmászás, ékocsaja sose esett nehezemre.
a futás utálatát legyőztem felnőtt koromban, mert egyébként én utáltam. Rájöttem, hogy ha elég kitartó vagyok, akkor elég hosszú távolságokat tudok megtenni így, futva. Ezüst és bronzérmem is van, amiknek nagyon örülök, nagyon büszke vagyok. Mármint ezt most úgy mondom, mintha tényleg büszke lennék, de közben úgy nem érzem, de mégis azért ez tök jó. Mégse éreztem azt valahol, hogy én elég vagyok, sosem, tehát ez nem éri meg tovább. Akármennyit is mozogtam, nem éreztem, hogy elég. És itt a kulcsa az egésznek. Mert elégnek kell éreznem magam mozgás nélkül is, normálisan étkezve is, korlátok nélkül, irracionális célok kitűzése nélkül. Az érdekes, hogy már azt is elfelejtettem, mit szeretek igazán sportolni. Ugye mondtam a biciklit, a görkorit, a futás kevés idő alatt sok kalóriát tudott égetni, ez is benne volt a pakliban, hogy ezt csináltam leggyakrabban. Mert annyira elvette az időmet a munka, és a barátok, azok fontosak voltak. Nem volt olyan, hogy kihagytam baráti találkozót azért, hogy fussak. Inkább felkeltem hajnalban, alig aludtam. Nem nagyon ismerek más mozgást, ami ennyire sok energiát elvenne a szervezettől, és én volt, hogy napokig csináltam. Volt 3 egymás követő nap, hogy 60 kilométereket futottam. És ez többször megismétlődött. Nem feltétlenül 60 kilométerrel, kicsit kevesebbel. De már elégedetlen voltam. Jó, ezt is megcsináltam, akkor mi a következő cél? Volt, hogy több mint 150 kilométer, és nem érkeztem normálisan közben. Ennyi kárt okoztam már a testemnek, a gondolkodásomnak. Mert egyébként anorexiásnak nem mondanám magam, nem mondtam volna magam. Annó voltam, de akkor tényleg semmit sem ettem. Ami nagyon fontos, hogy kérlek, legyetek velem megértőek, akár ismerősök, akár ismeretlenek vagytok, mert azt mondani nekem, hogy egy kis mozgás nem árt, vagy hogy ne egyek ezt vagy azt, vagy ne egyem meg azért ezt az egészet, az azért már durva, vagy hogy szerinted ez normális, hogy ennyit eszel? Ez olyan, mintha egy anorexiás léböjtre utalna az orvosa. Úgy is érek valamit, hogy mondjuk kicsit vastagabb a vádlim, vagy hogy szélesebb vagyok. Ezt még mondjuk nem tudom megképzelni, de tudom, hogy ha ezt folytatom, akkor sikerülni fog. De minden pillanatban elbizonytalanodok. Folyamatosan cikkeket olvasok, videókat nézek ezzel kapcsolatosan, az agyamat edzeni kell, meg kell változtatnom a gondolkodásomat. Újra kell programoznom a reakcióimat. Ez nagyon nehéz. Főleg, hogy a futástól fogok így megválni. Vagyis már megváltam, mert tegnap futottam utoljára. És ahhoz, hogy újra mozoghassak örömmel, ahhoz először meg kell gyógyulnom. Fejben is türelmesnek kell lennem, és bízom magamban. Így még sose bíztam. Mert most már nincs az étkezések után az, hogy én nekem azonnal le kell mozognom, sőt, tudom, hogy ez tesz nekem jót, meg kell egyem, amit megkívánok. Nem eszem magam halálra, tehát nincs falászavarom, nem esek át erre az oldalra. Egyszerűen, hogyha a korlátozásnak a minimális jelenlétét megérzem, érzem, hogy küzd ellenem, hogy ordibál itt a fejemben az az evészavaros énem, akitől meg fogok szabadulni, mert tudom, hogy sikerülni fog. És ez a futástól is meg kell válnom, mert meg kell tanulnom pihenni, felfedezni, hogy mit is szerettem, amikor még nem futottam ennyit, amikor még nem csak ezt töltötte ki a mindennapjaimat. És lehet, hogy teljesen más ember leszek. Remélem, mert a gondolataim nagy százalékát csak erre pazaroltam az utóbbi időben. Olyan kíváncsi vagyok erre a stresszmentesen étkező stresszmentesen sportoló nyugodt életre, hogy muszáj megnéznem, muszáj elérnem, és ezért búcsúzom a futástól. Köszönöm, hogy meghallgattatok.